Üdvözöllek benneteket, én Péter vagyok az erdélyi túráktól, és bízom benne, hogy rendszeresen nézitek itt a YouTube csatornámat. Ezzel a kis filmmel egy kedvet szeretnék nektek csinálni, adni egy őszi utazáshoz. Legelső filmfelvételeken a Gyergyói-havasokba kalauzollak el benneteket, majd a Szent Anna tóhoz, a Gyilkos tóhoz, a Békás szoroshoz, és a Zeteváraljai víztározót is láthatjátok őszi pompájában felülről. Érdemesebb ősszel eljönni, kirándulni, mert mint láthatjátok a filmfelvételeken is, a Szent Anna tónál, a Gyilkos tónál is nem volt rajtunk kívül senki, nincs meleg, nincs tömegnyomor, és sokkal színesebb a őszi táj, mint nyáron, amikor úgymond egyhangú zöld. Láthatjátok a fák leveleit, hogy millió színbe tündökölnek. Nos, hát ne csak nyáron, vagy télen vegyétek fel a vándorbotot, hanem induljatok el ősszel is, amikor szerintünk a táj, az erdő, a hegyek itt Székelyföldön a legcsodálatosabbak. Iratkozzatok fel ide a YouTube csatornánkra, kapcsoljátok be az értesítés gombot is, azt a kis csengőt, és ne felejtsetek el minket se, gyertek el hozzánk a kászonokba.
Ha ön is szereti Erdélyt, és értékeli az erdélyi túrák Dóri és Péter munkásságát, akkor ön is támogathatja egy liter tej, vagy egy liter üzemanyag árával a munkájukat. Kattintson a YouTube csatorna felületén a csatlakozás gombra, és ott kiválaszthatja azt az összeget, amivel hozzájárul ahhoz, hogy még szebb filmeket készítsen Dóri és Péter, az erdélyi túrák. Köszönjük!